Itt van a pápa összeállítása, ugye Szűcs volt a kapuban, Marić mellé elől elsősorban azért Quintero zárkózott fel a kolumbiai a középpályáról, mögötte pedig nagyon komoly munkát végzett a mezőny legjobbjának választott Bárányos. Ott volt Tóth Norbert is a bal oldalon. Itt a Kaposvár összeállítása, onnan a 10 gólos Olá eltiltása miatt hiányzott, de a sok sérült miatt egyébként is nagyon sok fiatal kellett szerepeltetni, például a 19 éves Kulcsár és a 20 esztendős Balázs is ott volt a középpályán, hogy kiszolgálja az egyszál csatár Pericset. Következik a Lombard-Pápa Kaposvár összecsapás. A házigazda együttes 27 ponttal a 8. pillanatnyilag a táblázaton, a kaposvári Rákóczi pedig a Videóton a Ferencváros és a Zalaegerszeg mögött a 4. pozíciót foglalja el. Marić. A kuka lehet gondban. Marić egyszerűen tolta át a túloldalra. Quintero helyzetben, nagy mentés, Zsók. Az eddigi legnagyobb lehetőség. Bárányos. Beindul Quintero, felé megy a labda, át is tudja venni Quintero, Zsók pöcköli el, gólhelyzet, gól! Marić góljával a 32. percben megszerzi a vezetést a Lombard pápa. Maricnak ez a 10. gólja a szezonban. Az eddig történtek alapján nem érdemtelen a hazai vezetés, több lehetősége volt eddig Weber György csapatának. És az újabbat Marić már gólra is váltotta. Itt Zsók elpöcköli a labdát. Kovács pedig csak beleérni tud Marić lövésébe. Borzasztó rossz helyre ment a labda Zsók lábáról. Tóth Norbert. Okuka elvette tőle. Okuka, Szűcs! Vetődnie kellett a Lombard pápa kapusának. Rajnai dob. Ó, oh, Quintero, és el is lövi! A tapsot kap érte. Lusztus nagy munkában. Perić végül meg tudott szabadulni a labdától. Okuka, majd újra Perić. Ellép Lusztus mellett, Perić még mindig, a földre kerül aztán, Hegedűs, gól! A 66. perc végén kiegyenlít a Kaposvár. Nem volt helyzete még a vendégcsapatnak a második félidőben. Most viszont eljutottak a 16-osig, és Hegedűs kilőtte a jobb alsó sarkat. A munka jelentős részét Perić végezte el azzal, ahogy felvitte a labdát. Ő a földre került. És hiába vetődik Szűcs Lajos. A labda a keze mellett eljut a hálóig. 1-1. Rebrik kapott egyet, mehet tovább. Gyömbér, Bali. Gyömbér lép ki, Gyömbér helyzetben. Szöglet. Rebrik. 5 támadó, 6 védővel. Rebrik kapja vissza. Marić! Ez is nagy helyzet volt. Marić. Szabadon vehette át. Marić. Egyelőre nem lövi el. Marić még mindig. Most ellőtte. Lombard pápa. Kaposvári Rákóczi tehát a Monikompliga 20. fordulójában 1-1. Talán elmondhatjuk, az első számú célunkat elértük. Most már innentől minden ajándék, de nagyon szeretjük az ajándékokat. Úgyhogy valami ilyesmit mondanék, hogy talán a kiesést elkerültük. Nagy dolog, mert nyáron ugye ezt mindenki tudta, hogy nagyon nehéz helyzetben vagyunk. Ha erre a mérkőzésre térnék vissza, biztos lesz rá a kérdés. Erre meg azt mondom, hogy vannak kis pontok, meg vannak nagy pontok. Szerintem ez nagyon nagy egy pont volt. Pápa egy jó csapat, nagyon szervezett, nagyon nehéz ellenük játszani. Úgy gondolom, hogy amilyen állapotban, meg amilyen helyzetben mi voltunk, ahhoz képest én úgy gondolom, hogy jogosnak érzem a döntetlent, az 1-1-et. Hogy látta a csapatán? Megérezték a vérszagot ma? Nem, semmit nem éreztek meg abból, amit egész héten próbáltam súlykolni feléjük.
borzasztó csalódott vagyok, de ennek most már következményeinek kéne, hogy legyenek elméletileg, mert ez döbbenet, hogy egy ilyen mérkőzést így hozunk le. Talán három játékos volt, aki magáévá tette azokat a gondolatokat, és ennek mentén próbált a pályán tevékenykedni. Mi a helyzet akkor a távlati célokkal, ugye, mert ezt a lélektani határt, ami az élcsapatok és a középcsapatok között van, ezt úgy látszik, hogy most megint nem sikerül átlépni. Hát lassan ebbe fogok beleőszülni. Nem azzal van a baj, hogy nem tudnánk a futballtudásunk miatt. Egyszerűen ez megoldhatatlan feladat ilyen pillanatban, tehát akármit csinálok, mentálisan próbálom készíteni a csapatot, képtelenek vagyunk. Tehát egyszerűen csak nem tudom, mi a blokk, mert mindig szoktam mondani az öltözőben humorosan, hogy mi lesz akkor, ha majd eljuttak esetleg egy olyan bajnokságba, ahol 30-40-50 ezer néző, akkor az lesz a baj, vagy mi a baj, nem értem. És ez tendencia, nem tudok mit mondani. Úgyhogy én kutatni fogom az okokat továbbra is, nem adom fel, majd megőrülök lassan, de én akkor is megpróbálom. Bármilyen furcsa, van 28 pontunk, ugye Váridi Péter mondta, hogy se kieső csapat nem vagyunk, se ilyen csapat. Hát most ilyen pillanatban igaza van, de én szeretném, hogyha megcáfolnánk majd ezt.